vagyok, és itt van velem Adrián. Sziasztok, és ez egy csates videó lesz. Royal. Hát Clash Royale, ha valaki... Royal szó is. Valaki nem tudná, mi az a Clash Royale, leírásban, link a leírásban letölthetitek, mobilzonnal veszik, az is lent van a leírás. És Csak engem fogtok látni, az egyes aréna. Igen, én 6-os vagyok. Én megpróbálok fölmenni 2-esre. Domát, gyere! Lehozni. Ó, megyek. És már kérem is, és Nem, megyek. megyünk is Domika. Hát láthatjátok mindjárt a dökkemet. Ez ilyen. Ilyen. Jó, hogyha egy kértek, akkor így. Mivel kezdesz? Nem tudom. Figyeld, figyeld, figyeld. Mit csináltál, te hülye gyerek? Gyerekek, egy Mit csinál ez a hülye? Big man. Jó, ez most nagyon szállás, de... Jó, én mindjárt indítok egy buszt. Ő is. Jó, de Doma fedezzé. Jó, semmivel sem tudok. Semmit. Mert én egy balon... Várja. Jó, én megyek. Minipekával megyek. Igen, de ugyanaz csalódott. És nézzel! Annyira utálom ezeket a... Pelleket. Pelleket. Tényleg. Olyan idegesítőek. És beverték már is egy tornyunkat. Meg egy mirroros. Vagy hát nem, mert egy... Zap. Igen, leghasználtabb sztár. Második meg elég. Graveyard! Az legendary, ha valaki nem tudna. Igen. 5-ös arénás. De tudnám szerelni. De csak mondom, hogy tudnám. Fireballod van? Most használtam már. Van kettő fireball és megvan a torna. Különben. Meg a cleanset. Meg védekezett skeleton ennél. Ó, bocsánat, egy csúnya leszédél. Mikor, ugye? Mirror osztod. Igen, de nem sokáig tart, és még egy tornyunkat be fogják venni. Igen, ez azért fogják. Nagyon kevés az esély, hogy nem nyerünk. Hát a Graveyard is ott. Oh. De szerintem jó, ez az egyetlen esélyünk. 10 másodpercünk van. És nem. 10 pelocsi. Jó, egy szívés. 4-3-at terveztünk, hogy... Vagyunk. Igen. Ha valaki nem ismerné Clash Witch Zomacot, az... Gyorsan csináljál, már megölő. Megölő. Na, megy a következő. Na, második. 4-et megyünk. 2-t ő hív, meg én hívunk 2-t. Mivel kezdtél? Jó, akkor gyere egy Baby Dragonnak. A Baby Dragonnak. Én is melyeket pincsek. Gyerünk. Mi volt az? Mi használhatod? Giant-dal megyek? Giant. 2 Baby Dragon. Ezt ugye frissítették, hogy a Ballonnak. lassabban töltődik.
Azt nem arra kellett volna. Arra akartam, csak izé van. Ez nem. Igen, valaki már... Hát ez jó, izé kéne, valakivel. Jó, hát én Goblin. Mindjárt. Goblin baráról. Igen. Szurkolnak az ellenfélnek. Igen. Az nem volt ötlet. De legalább kivélet. Vagy nem. Ami csak egyes a izénet, ezért nem védem. De itt nem számít. Itt minden 9-es kumon. 9-es kumon, 7-es vér. Fireball. Igen. Tudom. De oda ne küldök. Mert én itt most... Nem. Ott van! Jó. Ez az első. Most menjünk 3-ra. Vagy 4-re. Fireball... Nem. És az fireball-ak. Nincs. Még támadok előre. Vagy a Baby Dragon, nekem is van. Beverte a tornyunkat 3 Baby Dragon egyszerűen. Jó. Ilyenkor még 2 percet vagy ennyi csád. 3-at. Jó, meg lesz. Olyan, lazulnom. Rossz fireball. Jó, ide. Tudod, hogy erő. Van princed. 8-at, Dominik. Ide. Jó az. Jó, tavasz. Easy. Nem easy. Igen. Én küldtem ott. Aztán Dominik. Én most hívás. Tudom, de én akartam. Most én hívom meg őt. Segítek nekik láncsot gyűjteni. Igen, meg új aklámba. Látszik is. Én már Most töltöttem 2 be. hete bent vagyok. Adján gyorsan. Jó. Igen, nagyon megyek. Good luck. Na tudom milyen a deckje, szóval nem kell nézni. Mivel? Akkor én meg egy Baby Dragonnal. Log. Istenem. Ez nem seb az annyit, nem? Mi? Hát Hát de 700 a bombája. 720 sebez a bombája. Neki az a nekem is Jó, 7-es. Most menjünk a... Belerakta a skeletonát. Ez hülye. Igen. Volt olyan. És elnyomott egy fölösleges izét. Látom, ezek nem tudnak le... És hogy leszedjük ezeket. Itt oda küldött a sarokba. Igen, azt mondom, hogy az mi volt. Az. Jó, Arrow. Jó, tudom, hogy mi, de... Van arról volt. De van. Izé. De nem oda kellett menni. De... És használt egy logot. Csak én meg itt most arról vagyok, mert én a valakivel. De... Nézd ki. Jó, de megvan a tornyunk is. Nem baj. Jó, azt a minipekket
Ki kéne védenünk. Az erős. Egy. Hogy kell mondani már? Nem tudom. Egyes szinten is sokat sebez. Igen. Nem áll. Adok egy ilyet, és egy ilyet. Na, mint érte, igen. Jó, 16 másodperc. Légy bírjuk ki. Tőles, bírjuk ki. Nem is bírjuk ki. És nem bírjuk ki. Köcsög, igen. Dog. Jó, ez megvan. Van nagyon feltomolta a Giants kártontól. Na, még van egy meccs. Igen. Eddig 3-at mentünk, abból egyet vesztettünk. Ebből sem is vagy te. Te kéred. Jó. És lassan elérkeztünk a videó végéhez. Más a Jó, pinc. nem tudom mit csinálni benne. Azaz. Csak nem tudom mi lesz egyik lesz. Baby dogom. Jó, akkor én megnyomatom is a pinc. Én is. Double pinc. És megtolja, figyelj. Az szép, minuszon egy torna. Igen. Ne tudja arra bevenni. Nem akartam. És mindig van 2. Jó, ez hamar meg lesz szerintem. Szóval még egyet nyomatunk, mert ez hamar megy. Nem nyomatunk egyet meg. És rájönk a 15 percet. Jó, ezt elkezdtem. Figyelj, nézzetek. Mit sebez? Jó, szevasz. Jó, lassan vége a videónak. Igen. Hát kb. Ez a videó ennyi lett már. Én Adrián voltam, itt volt, hát ez közös csatorna, de Itt voltam én is. minden Dominik. link a leírásban. Szevasz. Sziasztok!